Nincsen. Én képviselem. Hogy? Én nem tudom. Nem tudom, kivélik a meg.
Köszönöm Cigány Tamás Zselici népművész bemutatóját. Szeretettel köszöntöm Önöket Szernában az MSE szobor ünnepélyes átadásának megnyitóján. Külön köszöntöm Jakó Gergelyt, a Somogy megyei közgyűlés alelnökét, és Salamon Gyulát, Szenna község polgármesterét. Felkérem a koronaénekkart, énekeljük el közösen a himnuszt. Isten áld meg a magyart, jó kedvel bőséggel, nyújts felénk égő ad, a küzdellenséggel. Lansos, akit még nem gép, hozz rádik esztendőt, megbűnhődtem már e nép a múltas jövendő. Kérem Salamon Gyulát, Szenna község polgármesterét, köszöntse a megjelenteket. Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit Szenna község nevében. Tisztelt ünneplők, külön köszöntöm Jakó Gergő alelnök urat, Somogy megyei közgyűlés alelnökét. Köszönjük szépen, alelnök úr, hogy eljöttél, megtiszteltél bennünket ezen a szép avató ünnepségen. Tisztelt vendégek, tisztelt szennaiak! Ahol most itt vagyunk, ez Szenna legszebb része. Ezt úgy hívjuk, hogy a Tulipános Park. Ebben a parkban kapott helyet az első és a második világháborús hősök emlékműve. Ebben a téren itt kapott helyet a gyerekeknek a játszótér, a Nemzeti Egység emlékműve, amelyet pár évvel ezelőtt avattunk át, és ezek a tulipán motívumok, amelyek díszítik ezt a szép parkot. Mit is jelentenek ezek a tulipán motívumok? Ez az életfának a motívumai. Mint tudják, ennek 10 motívuma van, és ez az élet körforgását jelenti. A nő időciklusait, pontosabban azt, mikor gyermek, mikor lány, mikor asszony, mikor fogant a gyermek, mikor ágyas, ugye az édesanyja, illetve az idős asszony. Ezt szimbolizálják ezek a motívumok. És itt pár méterre tőlünk látható egy olyan motívum, amely egy ágyas anyának, egy édesanyának a motívuma. Azt hiszem, hogy ennél szebb helyre nem kerülhetett volna MSE szobra. MSE szobra az anyácskáé, akinek a szobrát most fogjuk felavatni. Ezt a szobrot Szenna önkormányzata, Szenna falu lakói ajándékba kapták. Kedves vendégeink, ajándékot az kap, akit nagyon szeretünk, vagy tisztelünk, vagy elismerjük. Úgy látszik, Szenna lakóit elismerik és tisztelik azt a munkát, amit mi elvégeztünk évtizedeken keresztül. Ezt a szép szobrot, amit itt fogunk most látni, nagy köszönet érte mindannyiunk a nevében, 741 szennai lakó nevében köszönöm, hogy ezt ide álmodták meg az ötletadónak, Tóth István úrnak, aki a Somogy megye és a Kaposvári Fiatal Szent Korona Egyesületnek az elnöke, és ő volt az ötletadó, aki megkeresett bennünket, hogy ilyen szobrot szeretne ajándékolni Szennának. Persze ez nem ment egyedül. Kellettek hozzá társak, akik ezt a szép adományt elkészíthessék nekünk. Külön köszönet a Somogy megyei temetkezési Kft-nek, aki ilyen igényes munkát végzett. Külön köszönet a Közigazgatási és Igazságügyi Minisztériumnak, a Történelmi Vitézi Rendnek,
a Fidesz Somogy megyei szervezetének és mindenkinek, aki ebben a munkában részt vett, hogy ez ide kerülhessen. Köszönet érte. Köszönjük az ajándékot megbecsüljük az utókor számára. Köszönöm, hogy meghallgattak. Hallgassuk meg a Magyarok madara segíts népedet című verset Gerencsér Zsolt előadásában. Szőke István Attila, Magyarok madara. Magyarok madara, segítsd a népet, simogasd a hittel, utadra lép. Ne legyen az úton múlt veszejtő homály, ragyogjon a fényed, repülj turulmadár. Szárnyaiddal érintsd meg az eget, óvjad és vezessed magyar nemzetedet. Úgy sarjad a növény, ha időben vetünk, veled legyen boldog, s termő az életünk. Magyarok madara, segítsed a népet, simogasd a hittel, ki utadra lépett. Ne legyen az úton múlt veszejtő homály, ragyogjon a fényed, repülj, turulmadár. Felkérem Jakó Gergelyt, a Somogy megyei közgyűlés alelnökét, mondja el köszöntőjét. Kezdjük sokan, szép napot kívánok! Nagyon szépen köszönöm, hogy meghívtak erre a gyönyörű rendezvényre. Én rendet hagyni jöttem, és erre kérem önöket, hogy ebbe segítsenek nekem. De mielőtt rendet hagynánk, márai után szabadon, engedjék meg, hogy én is egy kicsit ennek a helynek, meg egyáltalán ennek az eseménynek a szakralitásáról is beszéljek. Először is az maga egy csoda, hogy valakinek a fejében egy ilyen ötlet kipattan, és az meg a következő csoda, hogy utána jár, megkeresi azt, hogy hol lehet erre forrást találni. Ezért külön köszönet Tóth Istvánnak, aki a Szent Korona Egyesületet, a Somogyi Fiatalok Szent Korona Egyesületét összeszedte erre, és rábírta, hogy pályázzanak. Aztán ebben a pénzszegény világban az is egy külön csoda, hogy valaki pénzt ad erre a nemes és szép eszmének a megünneplésére. Ezért én is külön hadd köszöntsem Nagybocsi Tibor miniszterhelyettes úrnak a minisztériumát. Ők voltak azok, akik ezt a pénzt számunkra és az önök számára lehetővé tették és biztosították. Aztán engedjék meg, hogy a harmadik csodáról is beszéljek, akit úgy hívnak, hogy Sörös Rita, aki először agyagba álmodta Emese szobrát, valószínűleg a Jóisten úrja segített neki, mert nagyon jól sikerült. Neki is külön köszönet, nem jött volna létre ez az ihlet, hogyha mondjuk nem segíti őt Emese valamilyen módon onnan messziről. És aztán itt van ez a szakrális hely, amiről beszéltem, tehát Szenna, és úgy gondolom, hogy mintha 10 évvel ezelőtt kitaláltuk volna már, hogy itt majd lesz egyszer egy Emese szobor, mert hogy minden egyes szegmensében ezek a motívumok azt ihlették, hogy igenis ide valamikor ezt el kell helyezni. És akkor a rendhagyásról. A rendhagyás azért fontos, mert hogy ma önökkel együtt én szeretném, hogy a Magyar Anyák ünnepét minden évben meg tudjuk ünnepelni. Körülbelül ilyenkor, és lesz egy hely, ahol ennek kapcsán el tudunk majd zarándokolni egy-egy virággal. És azért kérem önöket, hogy segítsenek ebben, mert önök vannak itt. Ezt a hírt önök tudják továbbadni, továbbvinni, és elmondani a többieknek, hogy érdemes ide kijönni, érdemes ezt a szobrot, ezelőtt a szobor előtt egy kicsit megállni, egy pár gondolatot elidőzni, és hogyha majd valaki innen elmegy, akkor ő is adja tovább ezt a gondolatot, és mindenki bele fogja érezni a saját emeséjét, a saját álmát, és a saját legendáját is. Azért fontos ez, mert ugye az Emese legenda a honvisszafoglalás előtti időszakból származik, tehát az egyik legrégebbi legendáink egyike, és nagyon sok üzenete van, hiszen
Emese által megszületett Álmos és az Álmos örökösök Árpád hihetetlen nagy perspektívát kínáltak nekünk. Nem tudom, tudják-e, hogy az Árpád-házi szentek, illetve a magyar szentek száma a legszámosabb az európai szentek között. Úgyhogy valószínűleg nem véletlen, hogy Emese hasán is ott lehetett a Jóisten ujja, mikor Álmosnak életet adott. A rendhagyás azért is fontos most az elkövetkező időszakban, mert én úgy gondolom, amikor Emese ezt a legendát, illetve az Álmos megszülte, hasonló kort éltünk, mint most. Nem voltunk túl egységesek. Attila utáni időszak egyik legviharvertebb időszaka volt, mégis a Jóistenbe vetett hit, a magyarok Istenébe vetett hit elindította őket, és mégiscsak egy nemzetet tudtak ugye elindítani. Én ennek a tudatában szeretnék önöknek egyetlen egy idézetet mondani Máraitól, ami ennek a gondolatiságnak és ennek az eszmének a továbbvitelébe talán segíti önöket. Kicsit a hitről szól, de egy kicsit nem csak arról. Mikor Istenre bízom a sorson, érzem, hogy Isten nem ad föltétlen jogot ehhez. Hinnem kell benne, hogy madárka tóla se hull ki az ő akarata nélkül, de nincs jogom vaksi bizalommal mindent az ő kezébe tenni. Isten rám bízta, hogy csináljam és igazítsam a sorsom, és csak ha vállalom ezt a feladatot, akkor segít. Én úgy gondolom, ezzel az üzenettel vigyék el Emese álmát, és vigyék el a mai napot, és kívánom önöknek, hogy ebben a szellemben minél több emberrel osszák meg ennek a mai napnak az üzenetét. Köszönöm, hogy meghallgattak. Varga Jenő műsora következik, aki a Fabula együttes tagja. Fogadják őt nagy szeretettel. Megmondom a titkát, édesem a dalnak, önmagát hallgatja, aki dalra hallgat. Mindenik embernek a lelkében dal van, és a saját lelkét hallja minden dalban. És akinek szép a lelkében az ének, az hallja a mások énekét is szépnek. Megmondom a titkát, édesem a dalnak, önmagát hallgatja, aki dalra hallgat. Mindenik embernek a lelkében dal van, és a saját lelkét hallja minden dalban. És akinek szép a lelkében az ének, az hallja a mások
énekét is szépnek, és akinek szép a lelkében az ének, az hallja a mások énekét is szépnek. Sólyom, szállj le ide sólyom, csak szállj le, szállj le, szállj le, ha mondom, csak szállj le, szállj le, szállj le, ha mondom. De sólyom, aranycsőrű, de sólyom, aranycsőrű, de sárga, sárga, sáraránykörvű, de sárga, sárga, sáraránykörvű. Ha sísz fel sejem ingem, ha sísz fel sejem ingem, csak tárd ki, tárd ki, tárd ki a szívem, csak tárd ki, tárd ki, tárd ki a szívem. Ha élek, veled éljek, ha élek, veled éljek, ha égek, égek, égjek el, érted? Ha égek, égek, égjek el, érted? Felkérem Salamon Gyulát, Szanna község polgármesterét és Jakó Gergelyt, a Somogy megyei közgyűlés alelnökét, rendezzék be Ámos a szóval. A Zselici Művészeti Iskola műsora következik, fogadják őket nagy szeretettel.
Most megcsinálom egy-kettőt, és megtartjuk. Nem tudom. Szeretném megkérni Góth Péter református lelkész urat, áldja meg emese szobrát. Kegyelem nékünk és békesség Istentől, ami Atyánktól és az ő egyszülött fiától, a mi Úrunk Jézus Krisztustól. Amen. János apostol első levelének 4. részéből idéznék a 7. verstől a 16. versig. Szeretteim, szeressük egymást, mert a szeretet Istentől van, és aki szeret, az Istentől született, és ismeri Istent. Aki pedig nem szeret, az nem ismerte meg az Istent, mert Isten szeretet. Abban nyilvánul meg Isten hozzánk való szeretete, hogy egyszülött fiát küldte Isten a világba, hogy éljünk ő általa. Ez a szeretet is nem az, ahogy mi szeretjük Istent, hanem az, hogy ő szeretett minket, és elküldte a fiát engesztelő áldozatul bűneinkért. Szeretteim, ha így szeretett minket Isten, akkor mi is tartozunk azzal, hogy szeressük egymást. Isten soha senki sem látta, ha szeretjük egymást, Isten lakik bennünk, és az ő szeretete lett teljessé bennünk. János evangéliumának 4. részében, a 24. versben Jézus ezt mondja a samáriai asszonynak a Jákob kutyánál, Szikemnél, vagy Szikárnál, a régies arám kifejezéssel. Az Isten lélek, és akik őt imádják, lélekben és igazságban imádják.
szeretett testvéreim, mondhatom így is, szeretett magyar testvéreim. Emese álma mindnyájunk álma kell, hogy legyen. A történet, a legenda szerint visszavisz minket még a Kárpátokon túli időkre, amikor Attila királyunk országa romokban hevert, ellenség garázdálkodott rajta, és megérett a magyar nép szabad vágya, hogy ismét szabaddá váljék az az ország, mely Európa akkori időkben évezredeken keresztül leghatalmasabb, legbékésebb, leggazdagabb országa volt. Ezért áhítozott rá annak idején is minden ide betolakodó, ahogy utána évszázadokon keresztül és napjaink is ezt teszik. Szabaddá álmodni a raboskodó országot. Ezért indultak el a vezérek, aztán Álmos, mikor megszületett, életét ennek szentelte. Az első vérszerződés Etelközben szövetség jegyében jött létre. A második vérszerződés, melyet a történelem lapjai még nem tanítanak, de eljön az idő, mikor szerintem tanítani fogják, az erdélyi székek vezérei kötötték, hogy egyesülnek magyar föld felszabadítására. A harmadik vérszerződés 893-ban történt Kolozsvár mellett Ügyek településnél. Ez az úgynevezett Ügyek szerződése a Árpád vezetésével bejövő seregek, az ott találkozó, raboskodó magyar néppel kötött szerződést, hogy egy hont, egy hazát, együtt élnek, halnak, együtt alapítanak, szabadítanak fel. 997, amikor ezelőtt 1016 éve, most pont július elején van az évfordulója a pozsonyi csatának, melyről a történelmünk megint csak elfeledkezik, hol az Egyesült Európai Hadakat a magyar harcosok Árpád vezetésével elkergetik Pozsony falai alól. Kiűzik az országból és szabaddá teszik az országot. Igaz, a csatában Árpád két fia is életét vesztette, Árpád is súlyosan megsérül, és rá pár hétre meg is hal. Ekkor vált idegenek számára lehetőség, hogy garázdálkodjanak az ország felett. Az akkor még fiatalkorú Vajk az ő befolyásuk alá került. Emberi oldalról nézve dolgot, errare humánum ez tévedni emberi dolog. Pláne, hogyha a tudat úgy formálódik, hogy az idegen érdekeket szolgál. A Rómából érkező idegen papok a régi magyar kereszténységet megtörik. A rovásírás kitörlik az emlékezetből. Kivégzik azokat, akik rovásírást mertek tanítani. Kolozsvári Grand Pierre Endre történész írásaiból leírtam ismereteimet, aki az akkori kor történetíróit is idézi, Kézai Simontól kezdve. Dokumentumok vannak róla, testvéreim. Végeredményképpen sikerült a múltat eltöröltetni. Végeredményképpen sikerült a nép eredetet is eltöröltetni, hogy itt a Kárpát-medencében egészen az özönvíztől kezdve, bibliai özönvíz gondolatától, vagy a Pannon tenger, amikor kezdett apadni, amikor még a Csiki medence is egy hatalmas nagy tó volt. A magyar népű. A régi leletek
a tazárlakai leletek, egyéb napvilágra kerülő leletek, akár a kijevi leletekről is beszélhetnék, mely Álmos első szálláshelye volt. Az 50-es években, amikor Magyarországra elküldték a leleteket, a Tudományos Akadémia pincéjében elsiklott. 1848 után a Habsburg birodalom kiagyalták, vezetői kiagyalták a finnugor eredetet, hogy egy népnek elvegyék a gyökerét, elvegyék ősiségét, magas kultúráját. Elterjesztették Attiláról, hogy barbár volt, a legkeresztényi uralkodó volt. Keresztény imáiban Krisztus nevét emlegette. Már az első századokban a magyar nép elfogadta a kereszténységet a János apostoli terjesztésben, a Kaukázus és a Parthus-méd területeken élő apostolok hittérítők révén. A kereszténység a pálapostoli úgynevezett izraelita irányzatot átmenekítve került át Rómába, és a római valláson keresztül az uralkodásba, a középtudatba. Nem véletlenül, hogy a reformációt magyar vallásnak mondják, mert ezzel a hagyományra szakít, visszatér a bibliai eredethez. Testvéreim, vérszerződések sorozata bizonyítja a 3 vérszerződés. Nem véletlenül mondjuk azt, hogy 3 magyar igazság, de egy a ráadás. Hát ezt a ráadást mikor tesszük meg? Mikor békül meg végre magyar a magyarral, nemzettest a nemzettesttel? Mikor érezzük végre azt, hogy nekünk nem idegen uralmakat kell követni, nem azoknak szolgáinak kell lenni? Az ősi magyarok között mindenki nemes volt. A nemzetgyűlés intézte a nemzet dolgát. Háborúba, hadba kötelező volt mindenkinek menni. És mindenki ment. Ezért volt nagy hatalmú a régi magyar birodalom. Ma idegen érdekek, idegen politikai eszközök szaggatják, tépik szét az országot. Különösen most a napjainkban érezzük, hogy az idegen érdekek mennyire megbélyegeznek bennünket. Testvéreim, ez a szobor, ez az álom legyen mindennyiunk álma. Álmodjunk egy szép, egységes nemzetet. Álmodjuk azt, hogy majd eljönnek azok a vezérek, akik szabaddá teszik ezt az országot az idegen befolyástól, az idegen eszméktől, megtisztítják a közgondolkodást, és ismét magyarrá lesz a magyar, nemzetivé, ami nemzeti. Befogadó nemzet voltunk évezredeken keresztül. Békében élt körülöttünk minden más nép, minden más nemzete. Ott vannak az erdélyi szászok. Évszázadokon át megörökölhették, megtarthatták hagyományukat, nyelvüket. Senki nem üldözte őket. De bennünket miért üldöznek? Miért kényszerítik ránk azt, hogy mi magyarok szeretnénk maradni, és megbélyegeznek minden soviniszta jelzővel, minden kirekesztő, idegen, csúfolódó bélyeggel. Igen, álmodjunk mi is egy új Magyarországot, egy olyan népet, egy olyan nemzetet, ahol mindenki emelt fővel, nem szolga lélekkel, nemes szívvel érezheti, hogy ez az ő földje, ősi jussa, öröksége, melyet, ha kell, továbbad gyermekeinek azt a lelkületet, azt a gondolatot, azt a lelkiséget, amely az ősi magyar hitvilágban, hitben benne élt. Az egyisten hit, mely a kereszténységben a Krisztus szeretetére, Istennek szeretetére tanít meg bennünket. Ha a lélek egysége megvan, egységes a nemzet. Ha Isten lélek,
akkor lélekben mi is egyek vagyunk. Nem véletlenül mondták, az Árpád előtti korban a népszava Isten szava. És hagyományként átkerült. Csak aztán az Árpád utáni korban ez csak szólásmondássá vált. Legyünk szabadok. Merjünk nagyot álmodni. És ahhoz tegyük meg azt, amit a holnap követel bennünket. Én református lelkész vagyok. Mi szobrot, tárgyat nem szentelünk meg, nem áldunk meg. De azokat, akiket ez a szobor gondolkodásra, cselekvésre késztet, hogy szebbet, jobbat álmodjunk, merjünk különbek lenni, azokra kérem Isten áldó kegyelmét. Megáldjon téged az Isten a Sionról kegyesen, ki teremtette az eget és a földet és mindeneket. Köszönjük lelkész úrnak, és szeretném önöknek is megköszönni, hogy jelenlétükkel megtisztelték az ünnep perceit. Köszönöm önöknek. Köszönöm, gratulálok. Gratulálok, szép volt. Nagyon szép volt, köszönöm. Neve, míg a föld tart, paradicsom hazájában. Éljen örök boldogságban, éljen örök boldogságban. Töltse békével napjait, egyezve lássa fiait, tatárt örök s más ellenség. Minket meg ne rendíthessék, minket meg ne rendíthessék. Isten áldja meg a magyar, tartson neve, míg a föld tart. Isten áldjon meg bennünket, minden igaz.